Ferenc József osztrák császár és magyar király a Habsburg monarchia leghosszabb ideig regnáló uralkodója volt. Személye a mai napig ellentmondásos a magyar történészek kutatásainak tükrében. Élete számos olyan érdekességet rejt, ami mellett természetesen nem mehetünk el. Ebben a videóban most ezekről lesz szó. Tartsatok velem! A felkészült örökös. A későbbi osztrák császárt Ferenc József Károly néven keresztelték meg 1830. augusztus 20-án. Nagyon fiatalon már több nyelven beszélt, folyékonyan társalgott a német és a francia mellett csehül, lengyelül, olaszul és magyarul. A magyar nyelvre Nemeskéri Kispál katolikus pap, költő, publicista, pedagógus tanította. Egyedül matematikából és görög nyelvből volt gyenge. Az agresszor. Ferenc József 13 évesen lett a harmadik császári dragonyos ezred kizárólagos tulajdonosa, és hadnaggyá nevezték ki. Ha a fegyveres konfliktusról volt szó, azzal nem igazán szimpatizált. Személyesen nem szívesen akarta átélni ezeket az erőszakos összecsapásokat, agresszív hajlamait a vadászatban élte ki. A fiatal császár. Az ifjú Habsburg herceg végül 1848. augusztusában lett osztrák császár. Ekkor mindössze 18 éves volt, kora ellenére pedig elég elhatározott ahhoz, hogy egy birodalom élére álljon. A közhiedelemmel ellentétben Ferenc József osztrák császár uralkodóként való nyílt elutasítását az 1848-49-es forradalom és szabadságharc nem azért tartotta fontosnak, mert személyes ellentétei lettek volna az uralkodónak a magyarokkal, hanem mert az akkori magyar kormány 5. Ferdinánd trónról való lemondását nem ismerte el. Mivel a magyar törvények és a szokás is úgy tartotta, hogy trónt csak annak megüresedése útján lehet átvenni, az uralkodó nem mondhat le a hatalmáról, míg Ferdinánd ezt megtette. A további probléma, hogy 5. Ferdinánd fogadta el az áprilisi törvényeket, amivel legitimálta a magyar forradalom és a létrejövő felelős magyar kormány törekvéseit. Ferenc József pedig a császárrá koronázásakor ezeket nem fogadta el, és nem esküdött fel a magyar alkotmányra. Habár mindezek előtt elég népszerű ember volt a Habsburg családból, még Magyarországon is. Gyakori vendég volt a Széchenyi és a Festetics kastélyban, ahol rendszerint vadászattal töltötte idejét. Ezeken az összejöveteleken gyakran mondott beszédet, amivel rögtön elnyerte a hallgatóságra szemvét. Mindez persze a császárrá koronázásával szertefosztott. A kezdeményezés. A budavári palotában többször időzött hitvesével, főleg amikor a magyarokkal való kiegyezés ügyében tárgyalt. Az országgyűlés küldöttei a palotába lettek hívva 1867. június 6-án. A közös megegyezésre tett gesztus, ami a kiegyezéshez vezetett, az ott történt, és a közhiedelemmel ellentétben nem a küldöttek kezdeményezték azt. Ferenc József ugyanis ott adta át nekik a koronázási hitlevelet, ráadásul magyar nyelven. Ezzel elhárította azokat a gátló tényezőket, ami miatt nem koronázták volna meg magyar királlyá. 1867. június 8-án került erre sor ünnepélyes eseménysorozatok keretében. A sértett művész. A magyar koronázási ceremónia fénypontjának nagyságát megörökítendő felkérték Liszt Ferencet, aki örömmel komponálta meg Ferenc József koronázási miséjét. Azonban Liszt, aki még 2 nappal a koronázási ceremóniát megelőzően Ferenc József érdemrendet is kapott, nem kapott meghívást az ünnepségre. A Nemzeti Zenede adott neki helyet az orgona karzaton. A sértődött zeneszerző meg sem várta a ceremónia végét, gyalog indult vissza a szállására. A bevált szlogen. Ferenc József magyar király jelmondata a következő volt: bizalmam az ősi erényben. A létrejövő osztrák-magyar monarchia uralkodójaként
vagyis mint összbirodalmi uralkodóként a jelszava a következő volt: Viribus Unitis, vagyis Egyesült Erőkkel. A szeretők. Az osztrák-magyar uralkodó ugyan nem volt az a nagy nőcsávász, ugyanakkor két szeretője mégis volt. Az elsőt 1875-ben ismerte meg. Anna Nachowskinak hívták, és a Schönbrunni parkban ismerte meg egy hajnali séta során. A lány mindössze 15 éves volt. Ez a kapcsolat több mint egy évtizedig tartott, kisebb megszakításokkal. Egy naplóban örökítette meg Anna a császárt, habár sem a nevére, sem pedig a titulusára nem tett utalást. Az alsónadrág minőségének leírásából derült ki az utókor számára, hogy Ferenc József volt a titokzatos szeretője, akivel télen soha nem találkozott, mert akkor a császár a bécsi kastélyában élt. A kapcsolatuk feltételezhetően azért ért véget, mert Annának később lánya született, Helen Nachowski, aki később Alban Berg zeneszerző férjeként lett ismert. A császár a szeretői viszonyt pénzösszeggel kívánta megköszönni, és ezzel végleg lezárni a történetet. Anna a felajánlott összeg dupláját kérte, amit meg is kapott. Ez 200 000 korona volt. A második szerető Katarina Schratz színésznő volt, akit az Annával való kapcsolata alatt ismert meg a császár. A felesége Erzsébet királyné ismertette meg vele, hogy legyen társasága, míg a királyné elutazott. Katarina és Ferenc József kapcsolata viszont a birodalomban szinte közismertté vált. A bizarr házasság. Ferenc József felesége, Erzsébet királyné valójában nem csak a házastársa volt az uralkodónak, hanem az unokatestvére is. Pápai engedély kellett ahhoz, hogy Frigyükhöz megkapják a római katolikus egyház támogatását. A magyarok. A közhiedelemmel ellentétben Ferenc József nem gyűlölte a magyarokat. Tökéletesen megtanult magyarul, és még írni is tudott. Ha kikapcsolódni vágyott, akkor Budán vagy Gödöllőn pihent, hiszen a magyar királyi udvarhoz tartozó uradalmak nyugodt légkörrel rendelkeztek. Azonban, ha uralkodásának folyamatát végignézzük, a magyarok szemében eleinte véreskező ifjú császárként mutatkozott, aki kemény kézzel toroltatta meg az 1848-49-es szabadságharcot, majd néhány évtized múlva már a dualizmus szellemiségében nevezték Ferenc Jóskának a közbeszédben, mint valamiféle közeli barátot. A magyar nyelv ugyanakkor kapóra jött Ferenc Józsefnek, ugyanis ha feleségével Erzsébettel összerúgta a port, olykor magyar nyelven leveleztek egymással. A beosztás. Ferenc József szigorú napirend és szabály szerint élt. Kezet csak azzal fogott, aki legalább nemes volt. Külön listát vezetett az irodájában arról, hogy kivel tegeződött. Azok is leginkább családtagok voltak, és családon belül is 30-40 ember volt, akivel ezt megtette. Emlékező tehetségével igyekezte palástolni azt, ha bizonyos esetekben képzetlenebbnek mutatkozott volna. Polgári személy az ő színe elé csak frakban, nyakkendőben fáradhatott. Ha valakit sürgősen hivatott magához, abban az esetben megüzente ennek a kötelező viseletnek az elengedését a sürgősségre hivatkozva. A tragikus öröklés. Ferenc József családja meglehetősen tragikus sorsúvá vált uralkodásának második felétől. Rudolf trónörökös 1889-ben öngyilkos lett, Erzsébet királynét 1898-ban egy olasz anarchista, Luigi Lucchini meggyilkolta. Ferenc József öccse Ferdinánd Miksa még harmadik Napóleon segítségével vált Mexikó uralkodójává. 1867-ben azonban a mexikói felkelők kivégezték. Károly Lajos főherceg lett így a következő trónörökös Ferdinánd Miksa után az osztrák-magyar trónra, azonban ő 1896-ban meghalt. Károly Lajos fia került itt szóba trónörökösnek, ő volt Ferenc Ferdinánd, akit 1914-ben Szarajevóban Gavrilo princip meggyilkolt, és ez jelentette az első világháború kezdetét. Ferenc Ferdinándnak volt 2 gyermeke is, azonban ők az öröklésből ki voltak zárva. Ennek oka az volt, hogy Ferenc Ferdinánd felesége, Csotek Zsófia egy cseh diplomata lánya volt. Kettejük házassága tehát engedélyezett morganatikus házasság volt, ami annyit jelentett, hogy az uralkodói család elismeri a házasodó felek házasodási szándékát,
de a feleség nem emelkedhet rangban a férj mellé, gyermekeik pedig sem rangot, sem ranggal járó vagyont nem örökölhetnek. Így 1914-től a trónörökös Ferenc Ferdinánd legidősebb öccse, Habsburg Ottó lett volna, aki 1906-ban szintén meghalt, így Ottó fia, Károly herceg lett a trónörökös. Ferenc József halálát követően ő lett első Károly osztrák császár, de magyar uralkodóként, 4. Károly magyar királyként ismerhetjük őt. A szabadkőművesek. Ferenc József halálakor felszólalt a magyar szabadkőművesség. Mivel mélyen tisztelték Kossuth Lajost, hiszen ő amerikai emigrációja alatt szabadkőművessé vált, ennek ellenére kötény nélküli szabadkőművesnek nevezték az uralkodót gyászbeszédükben. Ebből az alkalomból olvasta fel a gyászbeszédet követően a szintén szabadkőműves Kosztolányi Dezső Láncvers című költeményét. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövesse minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületen keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!